Sziasztok! Szükség lesz kársagyöngyre, 10-es, princessa, aki úgy ismeri, 10-es, polieszter cérnára, egy gyöngyfűzőtőre, ami ugye a cérna 100 ml, és a gyöngyfűzőtő, aminek nagyon vékony a foka, meg is mutatom. Maga a tő is nagyon vékony, és nem tudom, hogy mennyire látszik a foka. Hát nehezen fókuszálja be. Szükség lesz szerelőkarikára, fülbevaló akasztóra, ollóra, és egy ilyen gömbölyű csipőfogóra, aminek ilyen gömb a vége. Meg ha valakinek van még ilyen lapos végű, ez is nagyon jól jön. Mind a kettőre szükség van, és mutatom is, hogyan kezdem a fülbevalót. Ennek a fülbevalónak a párját fogjuk elkészíteni. Fölvettem a tőre 4 szemgyöngyöt. Leengedem a cérnán. Elhagyok a végétől egy olyan jó 10 centit. Így jobban látszik. És fogom ide az utolsóban, ami van a rövid szál felé, visszaöltök. Ez így néz ki, mikor visszaöltöttem. Ilyen kis szép mintát kapunk belőle. Kicsit ránagyítok. Most felveszek 20 szemet. Pontosítok, 19 szemre van szükség. 3 szemet lehagyok, és a több szem felé itt egyet elveszek, ez lesz ugye a 4., és ebbe visszaöltök. Ezeket hagyom itt a cérnán. És lesz egy olyan, ami volt a tetején is, az a kis minta, egy kis háromszögszerű minta. És most fölveszek 3 szemet, és ezt a 3 szemet fölfelé a 4. innen számolom. 1, ez amit volt a 3, 4 darab összesen, azt kihagyom. A következőt számolom. 1, 2, 3. És a 4. fölöltök. Vigyázok, hogy a cérnába, ami ott alatta fut, abba ne akadjon bele. És kész. Ezzel meg van kezdve. Itt ez az első kis mintasor. És ugyanígy megyek fölfelé. Fölmegyek, és aztán mutatom a következőt vissza. Itt tartok. Szeretném megmutatni, hogy mielőtt fölmegyek az utolsóba, hogy itt már van 3 ilyen kis mintasorom. Fölvettem ismét a 3 szemet.
És itt most nincsen egy negyedik, ugye, amivel leöltsem, hanem ez, amivel bezáródott ez a kis háromszög, abba kell leölteni, és leöltöm, meg is van. Most visszafelé jövök rajta. Azzal a módszerrel, hogy nem veszem fel most a 3-at, hanem ennek a 3-asnak az első szemébe, ide az elsőbe leöltöm a tűt. Tehát, hogy itt befejeztem, ide leöltöm a tűt. És még itt a másodikba